Csordultig vagy tele a legjobb szándékkal, együttérzéssel, segítőkészséggel, törődéssel. Támogatni, felemelni akarsz, reményt adni, biztatni. Hajlandó vagy mindent odaadni, feláldozni azért, hogy a szenvedés, kétségbeesés, nyomor, kilátástalanság okozta gyötrelmek megszűnjenek, és derű, hit, bizalom, öröm, elégedettség, életkedv töltse be a melletted élők szívét, lelkét. Rendületlenül hiszed, hogy az, amit teszel, eredményes lesz. Hisz jót akarsz, és a jó indulat, jó szándék nem maradhat gyümölcstelen, gondolod. És vársz, remélsz, figyelsz, tovább vársz, tovább remélsz, napokig, hetekig, hónapokig, talán évekig. De hiába. Hiába akartál segíteni, támogatni, felemelni. Hiába akartál szeretni, együttérezni, odafigyelni. Hiába akartál bátorítani, biztatni, reményt adni. Hiába. Hiába, hiába a refrénje, szakaszonként ismétlődő visszatérő sóhaja, Dzsida Jenő egyszerű vers a Kegyelemről című versének. A hiába hideg, szürke sziklaszirtyén törik össze minden jó indulat, jó szándék, segíteni, biztatni, felemelni, támogatni akarás. A költő rövid versorokban, egyszerű, könnyen érthető szavakban tárja az olvasó elé az emberi legőszintébb jó indulat, jó szándék, odaadás hatástalanságát, gyümölcstelenségét. Pedig ez a jó szándék nem is akár milyen közönséges, hétköznapi, fénytelen alakban nyilvánult meg, hanem csodákban, az arany és ezüst csillogásában, gyönyörű, igéző szavakban, a lobogó tűz biztos melegében. És ez a hatni akarás nem csak az embertársakra irányult, hanem az erdő lakóira, őzikére, nyulacskára is. Ezzel az embert, állatot átfogó odafigyeléssel a költő talán éppen azt akarta érzékeltetni, hogy a jó indulat megnyilvánulása lehet teljes minőségben és kiterjedésben is, de még ez sem biztosítja a várva várt eredményt, végkifejletet. A vers három szakaszában szemlélhetjük, mindig új lendülettel, tartalommal, árnyalatokkal útjára induló szeretett hullám áramlását, amely változatlanul szétzilálódik a hiába zord sziklafalán. A negyedik versszakban azonban fordulat áll be az események zajlásába. A most már lankadó erőfeszítés, segíteni akarás, a gyarló igyekezet ellenére is megtörténik az annyira várt csoda, csak úgy magától, kegyelemből. Dzsida Jenő, egyszerű vers a kegyelemről. Csodákat próbáltam, arannyal ezüsttel hívtam a népeket, jöjjenek én hozzám. Hiába, hiába. Az arany nem kellett, az ezüst nem kellett, nem jöttek én hozzám. Elmondtam naponta 10 hegyi beszédet, gyönyörű szavakat, igéző szavakat. Hiába, hiába. Egy fül sem fülelte, egy szív sem szívelte a hegyi beszédet. Tüzet is akartam rakni az erdőben, nyulacska ne fázzék, őzike ne fázzék. Hiába, hiába.
Gyújtófám kilobbant, és a tűz nem akart gyúlni az erdőben. S egyszer csak maguktól gyűlnek az emberek, együgyű szavamtól sírásra fakadnak. Ránéznem alig kell, s a tűz is felszökken, az Úr áll mögöttem.